Ma olyan érdekességeket tudhattok meg az Éhezők viadaláról, amiket sem a trilógiában, sem a belőle készült filmekben nem árultak el nekünk. Ha kíváncsiak vagytok, tartsatok velünk! Sziasztok! Ma az Éhezők viadaláról fogunk beszélni, mivel lassan már hardcore Éhezők viadala fenek leszünk. Tehát vannak dolgok, amiket csak így sejtettünk a trilógiából és a belőle készült filmekből, viszont sok-sok érdekességre fény derül az Énekes madarak és kígyók balladája című előtörténetből, ami kimondottan Coriolanus Snow, vagyis Snow elnök fiatalságát mutatja be. Elnökké válásának első szakaszáról szól a könyv, és akkor eddig van a spoilermentes rész gyakorlatilag. Innen muszáj belemenjünk a spoilerekbe. A könyv nagyon jó, még annyit talán el lehet mondani, de már nem annyira young adult fiction. Igen, tehát mindenképp menne. Inkább felnőtteknek szól, kicsit más stílusban van megírva, mint az Éhezők viadala. Tehát, hogyha képileg akarnám az egészet érzékeltetni, akkor itt már nincs remegő kamera. Kíváncsi lennék, hogy ez hogy néz ki filmben. Készül belőle film. Nem fogják kihagyni, mivel az Éhezők viadala akkora siker volt, hogy nyilvánvaló volt, hogy előbb-utóbb ebből is készül film. Kíváncsian várjuk. Ahogy már észrevettétek, a könyvről egy kicsit vegyesek a véleményeink, tehát mint a csatornánk neve is, Two Generations elmondja, hogy két különböző generáció, két látásmód, amivel most szembesültök. Én azt mondom, hogy a könyv nagyon jó volt, és nagyon magas szinten volt megírva, de ugyanakkor... Volt egy hely, ahol egy kicsit szerintem hosszú lére volt eresztve. Szereplők. Beszéljünk egy kicsit a főbb karakterekről a könyvben. Valószínűleg kitaláltátok, hogy Snow elnök a főszereplő, őről szól ez az egész. Ő nagyon fiatal a könyv elején, és nagyon szegény. Holott egy olyan családból származik, akik a Kapitólium leggazdagabb, legbefolyásosabbjai voltak. Az apja kitüntetett háborús hős volt. A háború után annyira leszegényedtek, mivel a pénzük legnagyobb részét a 13. körzetbe fektették be, ami ugye a kapitóliumi háború után eltűnt a földszínéről, ezért ők gyakorlatilag éheztek, tehát télen, hogy ne fagyjanak meg, a drága bútorokból kellett eltüzeljenek, meg Coriolanus kedvenc könyveit kellett sokszor tűzre vessék azért, hogy ne fagyjanak meg, és legnagyobb részt például káposztán éltek, mert annyira nem volt pénzük. Snownak a barátnője Lucy Gray meg olyan volt, mint egy ilyen, mint régen, amilyen voltak az ilyen vándorló zenészek, hogy mentek innen odáig, vagy más... Folyamatosan vándoroltak, ők egyik körzetből a másikba, igaz? Igen, és amikor jött a háború, akkor a 12. körzetben maradtak, és ő is olyan volt, hogy mindig énekelt, és soha nem volt egy helyen. Mindig szeretett volna tovább menni, de viszont nagyon intelligens volt. Igen. Tehát sokkal intelligensebb volt, mint a többiek. A harmadik főszereplő pedig ugye Sejanus volt, Coriolanus úgymond barátja. Úgy legjobb barátja, igen. Akivel az elején még nem volt olyan jó kapcsolatban. Ő egy olyan fiú volt, aki igazából a körzetben született, és aztán mivel a szülei nagyon gazdagok voltak, ezért az apja kivásárolta magukat úgymond a körzetből, és a Kapitóliumba költöztek, viszont Sejanus sose érezte magát otthon a Kapitóliumba, és soha nem támogatta a Kapitóliumot, se annak az elképzelését a világról, se az Éhezők viadalát. Ő mindig ezt nyíltan meg is mondta, hogy ő nem támogatja ezt a hozzáállást. Sejanus és Coriolanus kapcsolatáról még azt érdemes tudni, hogy Sejanust mindenki csúfolta, gúnyolta az osztályból. Lenézték. Coriolanus volt az egyetlen, aki egyszerűen átnézett rajta, és nem fektetett energiát bele, hogy gúnyolja, és hát de nem is védte, de Sejanus ezt mégis barátság jelének tekintette, és egy alkalommal mondta, hogy ő a legjobb barátja az egész osztályban, hogy ő az egyetlen barátja az egész osztályban, és Snow kihasználja azt, hogy Sejanusnak az apja nagyon pénzes, az anyja nagyon jól főz, és folyamatosan ennivalót küldött nekik, meg süteményeket, meg hasonlókat, azért, mert Coriolanus a fiának a barátja volt, tehát ő igazából ezt kihasználta, de valahogy mégis egy picit kötődött is a fiúhoz, tehát mégis valamilyen szinten barátok is voltak. További fontos szereplők, az egyik legbefolyásosabb mentora Coriolanusnak, Dr. Gaul, egy nő, aki az Éhezők viadalának hát gyakorlatilag az első játékmestere, vagy első igazi játékmestere volt,
aki az akadémiai fiataloknak a véleményét használta fel, hogy tegyék az éhezők viadalát érdekesebbé, igen, meg látványosabbá. Hát itt még nagyon kaotikus volt az egész éhezők viadala. Itt még gyakorlatilag csak arról szólt, hogy betesznek 12 gyereket, és öljék meg egymást. Aztán senki le se szarta, hogy pontosan... 24 gyereket, nem 12-t. 24 gyereket, igen. Ugye ezt nem mondtuk még el, hogy Lucy Gray úgy lett Coriolanus barátnője, hogy igazából először a mentora volt Coriolanus, és aztán a lány nem kevés csellel és agyafurtsággal megnyerte az éhezők viadalát. Vagy hát mondjuk úgy, hogy ő volt az egyetlen, aki túlélte. Igen, végül is. Mert azért hullottak, mint a legyek. Tehát ez az egész, ami az éhezők viadala trilógiában volt, hogy elvitték a kiválasztottakat a Kapitóliumba, és ottan jól éltek egy hétig, azt hiszem, még mielőtt elkezdődött a viadal, meg hogy ettek, meg minden, az itt nem volt. Tehát itt konkrét ketrecekben tartották a kiválasztottakat, és... Bezárták őket a majomházba. Igen, egy ilyen állatkertbe, és ott enni se kaptak, vizet nem kaptak, semmit nem kaptak, és ottan végül is már ottan csomóan meghaltak, még mielőtt az egész viadal elkezdődött volna. A másik két fontos szereplő pedig a nagymadám volt, aki Coriolanusnak ugye a nagymamája volt, és Tigris, aki pedig a kuzinja volt, aki árva volt, 2 évvel idősebb volt, mint Coriolanus, és ő volt az, aki gyakorlatilag törődött vele, és gondoskodott róla. Ő volt az, aki úgymond eltartotta a családot a kevés kis pénzével, amit kapott. Igen, már akkor is divattervező volt. Ugye a filmben találkozunk Tigrisszel, akinek ilyen tigris mintásra van tetoválva az arca. Ott nyilvánvalóan már Snow elnök ellen tevékenykedik. Igen, azt mondta, hogy elárulta őt. Ami nagyon nem is csodálkozok, hiszen ugye a könyvben Lucy Gray-t is ugyanúgy elárulja. A végén, hiába Lucy Gray szerelmes belé. Történet. Minden esetre a könyvből megtudjuk, hogy miért figyel fel a 12. körzetre Snow elnök. Mi az, ami miatt a 12. körzet és a 12. körzetből egy lány, aki megnyeri az éhezők viadalát, mert túl intelligens, idegesíti Snow elnököt. Innen megtudjuk, hogy mi ennek az egésznek az előzménye. Miért nem lesz neki Katniss az előjétől fogva? Igen. Snow elnök nem szokott hazudni. Többször is mondja ugye, hogy ne hazudj, igen. És hogy ő sem hazudik. Itt az első hazugságának nagyon súlyos következménye van, ugye? Annak idején Clemenciával. Hogy is volt az? Coriolanusnak meg Clemenciának ki kellett dolgozzanak egy tervet az éhezők viadalához, és Clemenciának még nem volt kedve, ezért Coriolanus megcsinálta egyedül. Odaadták Dr. Gaulnak, Coriolanus meg azt mondta, hogy ketten csinálták. Dr. Gaul meg ezt nem hitte, úgyhogy oda tette a papírokat a mutáns kígyói alá, és azt mondta, hogy nyúljanak érte, hogy vegyék ki a papírokat. És Coriolanus benyúlt, és a kígyói meg felismerték a szagát, és ezért nem harapták meg. De amikor Clemencia benyúlt, hogy kivegyen egy papírt, akkor megharapták a kígyók, mert nem érezték a szagát a papíron. Tehát így kiderült, hogy ő nem is írt benne semmit. Igen. És akkor eldöntötte Coriolanus, hogy többet nem fog hazudni, mert akkor mondta Dr. Gaul, hogy hazugokkal nincs mit kezdjen. Vezetőt lát Coriolanusban, egy leendő vezéregyéniséget, és ezért az egész könyv folyamán nagyon kemény teszteknek veti alá. Például, mikor az éhezők viadala elkezdődött, és a kiválasztottakat betették az arénába, akkor egy alkalommal, amikor Seanusnak a kiválasztottja meghal, ő belopózik az arénába, hogy úgymond eltemesse, de nem eltemesse, hanem egy ilyen... Megadja neki a végtisztességet. Igen, egy ilyen rituált csinál, amit a második körzetben csináltak, és ezért Dr. Gaul felhívta Coriolanust, mivel ők barátok, és azt mondta neki, hogy be kell menjen az arénába, és kihozza Seanust. Nyilván veszélyes oda bemenni, és mikor Coriolanus kihozza Seanust, rájuk is támadnak, azt hiszem 2 vagy 3 a kiválasztottak közül, és az egyiküket Coriolanus meg is öli. És kiderül, hogy ez Dr. Gaulnak egy tesztje volt, mégpedig arról, hogy mennyire állatiasodik el az ember, amikor túlélésről van szó. Kiderül, ugye később, hogy csal, különböző apróbb, kisebb-nagyobb csalásokat hajtott végre, hogy Lucy Gray nyerhessen, többek között. Mik is voltak ezek? Hát, hogy patkányméreget vittek be az arénába, Lucy Gray, meg azt, hogy a Dr. Gaulnak a kígyóit be akarták küldeni az arénába. Coriolanus meg odaadott egy zsebkendőt Lucy Gray-től a kígyónak a teráriumjába, hogy felismerjék a szagot, és ne bántsák a Lucy Gray-t. Lucy Gray megnyeri az éhezők viadalát, viszont kiderül, hogy csaltak. Coriolanusnak volt egy ősellensége,
a tanári karon belül, aki folyamatosan azért drukkolt, hogy valamilyen módon keresztbe tehessen neki, és végül sikerült is keresztbe tegyen neki, mikor rájöttek a csalásra, és pedig... Highbottom dékán, aki egy ilyen professzor volt, egy magasabb szintű professzor. Highbottom dékán és Coriolanusnak az apja régi barátok voltak, mikor gyerekek voltak, egész addig, ameddig a háború el nem kezdődött. Barátokból aztán ellenségek lettek, és az is kiderül, hogy Highbottom dékán szerelmes volt Coriolanusnak az anyjába, és ezért soha nem kedvelte Coriolanust sem, és próbált neki mindig keresztbe tenni, és akkor így jött az, hogy mikor kiderült a csalás, mondta neki, hogy vagy békeőrré képezik ki, vagy pedig elítélik, és börtönbe kerül. Miközben a nyereményéből ingyen mehetett volna az egyetemre, ami neki a nagy álma volt, ugyanis Coriolanusnak a nagymamája, a nagymadám, akit úgy neveztek, hogy nagymadám, az már kezdettől fogva elnököt szeretett volna Coriolanusból. Ezt viszont csak is úgy érhette volna el, hogyha egyetemi diplomát szerez. Az egyetemre viszont nem volt pénzük, mivel nagyon szegények voltak, és az egyetlen lehetőség, ez az éhezők viadala volt, hogyha ezt megnyeri, akkor kap egy ingyenes ösztöndíjat Sejanus apjának a jóvoltából, azért mert Sejanust megmentette. Már korábban is megvolt az esélye, hogy felveszik, mivel a tanulmányi eredményei nagyon jók voltak, és itt, hogyha jó eredményt ért volna el, akkor már az is segített volna, hogy felvegyék az egyetemre. Ösztöndíjjal. Igen, viszont így meg Sejanus apja biztosította volna neki az ösztöndíjat, amit így természetesen elveszít, és ehelyett egyszerű katonaként a 12. körzetbe kerül békeőri kiképzésre. Elmennek a 12. körzetbe, és akkor, amikor kiszállnak, akkor viszont így fellobban benne a bizalom, hogy megtalálja Lucy Gray-t, és ott együtt lehet vele. Coriolanus és Lucy Gray egyre közelebb kerülnek egymáshoz. Nagyon röviddel ezután Sejanus is oda kerül, és kiderül, hogy az apja pénzével elintézte, hogy megkapták a diplomájukat, és Coriolanusnak esélye van arra, hogy tiszti képzésre mehessen. Meg is csinálja a felvételit, és sikerül is neki. De közben történik valami, ami az egészet teljesen felborítja. Sejanus a felkelőknek kezdett el segíteni titokban. Sejanus és Coriolanus belekeveredik egy gyilkosságba, ugye? Mégpedig Coriolanus megöli a polgármester lányát, aki azzal fenyegeti őket, hogy elárulja őket, hogy a felkelőkkel üzletelnek. Mivel ő utálta Lucy Gray-t. Mivel ő utálta Lucy Gray-t, és Lucy Gray meg Coriolanus meg ugye együtt jártak, és állandóan együtt voltak. Ez nagyon-nagyon nagy veszély lett volna, akasztással járt volna, hogyha ez kitudódik, és ezért Coriolanus nem habozott, és lelőtte a lányt. Viszont a másik felkelő, aki a puskákat elvitte, hogy biztonságba helyezze őket, vagy hogy elrejtse őket, azt nagyon hamar elkapják a békeőrök, és belehal a sérüléseibe. Szóval eltűnik a gyilkos fegyver. Coriolanus új lenyomatával és DNS-ével rajta. Ez pedig beárnyékolja a későbbi terveit a tiszti főiskolával kapcsolatban, és mindig attól fél, hogy meg fogják találni, és felakasztják. Igen. Elárulja a legjobb barátját, Sejanust, mégpedig a fecsegő poszátákkal. Ugye itt jönnek a képbe a fecsegő poszáták, ami az egész éhezők viadala trilógiának a kabala állata. Mert ezek a fecsegő poszáták üzenetközvetítésre, felvételre voltak programozva, és be lehetett őket úgymond állítani, hogy bizonyos dolgokat felvegyenek, és aztán később egy parancs szóra, mintha hipnotizálva lennének, visszamondják ezt egész pontosan, mint egy magnószalag. És egy ilyen fecsegő poszátával felveszi, amint Sejanus bevallja, hogy lepaktált a lázadókkal. És ebbe, mikor ez megtörténik, akkor elhangzik Sejanusnak a neve is. Igen. Így találják meg. És Sejanust felakasztják. A legjobb barátját felakasztják, az egyetlen barátját gyakorlatilag, aki volt. Ő pedig végső elkeseredésében úgy dönt, hogy Lucy Gray-jel világá megy. Megszöknek, igen, elindulnak a vadonba, és ők ketten ott fognak élni. Tehát ezt nem azért teszi, mert annyira szerelmes, vagy annyira romantikára, kalandra vágyik, hanem inkább csak azért, mert nagyon be van gyulladva, hogy megtalálják a puskát, és egy szép napon őt fogják felakasztani, ugyanúgy, mint Sejanust. Igen. Hogyha kiderül, hogy gyilkosságot követett el. Ezt mondja is sokszor a könyvben, hogy tehát látszanak a kétségei az egésszel kapcsolatban. Ő egy nagyon törtető ember, igaz? Tehát folyamatosan arra vágyik, hogy hatalma legyen. És ezért mindent megtesz. Igaz? Tehát látjuk, hogy igazából nem tisztel senkit, keresztül megy mindenkin, akin csak akar, azért, hogy elérje azt, amit akar. És amikor valaki a tervei útjába áll, bármilyen
kedvesnek tűnik a könyv elején, ahogy a könyv vége felé közeledünk, rájövünk, hogy abszolút nem ismer gátlásokat azért, hogy elérje a céljait. Senkit és semmit nem néz, mindenkin keresztül gyalogol, és ez történik a legvégén Lucy Gray-jel is, amikor a kis erdei házikóba beszöknek. Ott megtalálják a fegyvereket. Igen, köztük van a gyilkos fegyver Coriolanus új lenyomatával. És megtalálják azt is, igen, és amikor meglátják a fegyvert, akkor Lucy Gray is rögtön rájön, össze tudja rakni a kis puzzle-t, hogy Coriolanus igazából csak azért jött vele, hogy megmeneküljön a Pitófa elől, és mikor megtaláltak a fegyvert, ez a probléma megoldódott, mert egyszerűen eltünteti, és az utolsó egyetlen szemtanú, aki még él, aki be tudja bizonyítani, hogy Coriolanus is ott volt, az Lucy Gray. Igen, a lány ezt nagyon hamar felfogja, és kiszalad a házból, mondván, hogy keres a vacsorához valamilyen gyökereket. Ahogy ő kiment, Coriolanus rögtön elkezd gondolkozni rajta, hogy hogyan tudná ezt az egészet a saját maga javára fordítani. Hamar rájön, hogy az egyetlen út, ha Lucy Gray meghal. És megfog egy fegyvert, és elindul ki az esőbe, megkeresni Lucy Gray-t. És megölni. És Lucy Gray egy kígyóval megmaradja Coriolanust, egy csapdába csaj gyakorlatilag, igen. Tehát ő se hülye azért, elég kis dörzsölt kis csaj. Coriolanus pedig elkezd lövöldözni rá. Pedig nem látja pontosan, hogy hol van, viszont mivel megmarja a kígyó, és ő szentül meg van győződve róla, hogy ez egy mérges kígyó, és meg fog halni, ezért nem keresi meg a holttestet, hanem megpróbál elvergődni a kaszárnyáig, hogy visszajuthasson, és kaphasson ellenszírumot a kígyómarás ellen, és a következő napon pedig az történne már, hogy utazna el a második körzetbe a tiszti főiskola megkezdésére. Igen. És mi történik? Ugye elkezdett lövöldözni, és hallott egy sikolyt, de ugye nem kereste meg a holttestet, ezért nem konkrét, hogy most Lucy Gray meghalt-e vagy nem. Igen. És mikor visszament a kaszárnyába, akkor ottan utána néztek a sebeinek, és kiderült, hogy nem volt mérges a kígyó, és meggyógyult a keze. Másnap elindul a vonattal, vagy a géppel, és Coriolanus azt hiszem az út közepén elalszik, és mikor felébred, akkor nem a második körzetben rakták ki, hanem a Kapitóliumba. És előtte itt nem érti, hogy most akkor miért van ottan, meg hogy kerül oda, és azt hiszi, hogy az egész félreértés, de kiderül, hogy nem. Kiderül, hogy Dr. Gaunak ez volt a szándéka, és ez csak egy újabb teszt volt, amit sikeresen elvégzett. És innentől kezdve mehet az egyetemre, Sejanusnak az apja és az anyja elkezdi támogatni, mivel ő volt a fiúk utolsó barátja, és nekik persze fogalmuk nincs róla, hogy ő volt az, aki elárulta végül. És ezt ki is használja. És az ő pénzükből jól fog élni, később segítenek neki, hát gyakorlatilag örökbe fogadják. Igen. Lucy Gray-ről nincs többet hír, tehát nem hall róla, nem hall felőle, hogy mi történt vele. Senki nem tud róla, hogy ők ketten meg akartak szökni, tehát senki nem gyanakszik rá, és innentől szabad az út az elnöki pálya felé. A trilógiában Snow elnök mindig méreggel végezte ki az ellenségeit, és ez az epilógus végén is így volt, amikor ugyanis bement Highbottom dékán irodájába, elvitt neki egy kis adag morflingot, és kidobta a szemetesébe, viszont abban a morfling... Úgy tett, mint a Sejanusnak a megmaradt gyógyszerei lennének azok, amiket kidob. Igen, viszont az egyik ilyen morflingos üvegbe patkánymérget tett, és mivel Highbottom dékán morfling függő volt, ez az ilyen kábítószer, vagy ilyen drogszerűség volt, ezért tudta, hogy ki fogja venni, és meg fogja valószínűleg inni, vagy enni, vagy nem tudom mit. Vagy felszippantani. Igen, és így megölte Highbottom dékánt. Igen. A filmben látjuk a trilógia egyik jelenetében, vagyis a film, hát quadrológia, vagy hogy nevezzük már, így részes film, de az egyik jelenetében látjuk, hogy ahogy iszik Snow elnök, vér jön vissza a pohárba, a szájából. És ezt a könyvben ugye elmagyarázzák, nem tudom mennyire tudjátok, hogy ő mindig méreggel végezte ki az ellenfeleit, és azért, hogy ne gyanakodjanak, hogy mérget tett mondjuk a borba, ezért ő is ivott belőle, igen, csak később ő bevette az ellenszert. Viszont a sok méreg miatt teljesen kisebbesedett a szájának a belseje, és folyamatosan vérzett. Állandóan ilyen fekélyes volt a szájának a belseje, és állandóan vérzett, és ez az
oka annak, hogy abban a bizonyos jelenetben, amikor iszik, akkor visszajön a vér a pohárba. Egy érdekes teória a könyvvel kapcsolatban, hogy Lucy Gray Katniss egyik őse volt, mivel nagyon hasonlítanak egymásra kinézetről, és mivel nem tudjuk konkrétan, hogy Lucy Gray meghalt-e vagy nem, ezért a fanok így kitalálták, hogy az is lehet, hogy Katniss Lucy Gray-nek egy leszármazottja, mert ugye énekeltek azt a Bitó számot Katniss, és azt Lucy Gray írta. Igen, és az apja tanította meg neki. Értékelésünk. Nóri, te hányast adsz? Én 9-est tudok, mert nekem azért egy néhány résznél kicsit hosszúnak tűnt. Te? Én is 9-est adok. Jó volt a könyv, de valahogy azért nem annyira, tehát nem 10-ből 10-es könyv. De nagyon jó volt. Én is 9-est adok, és szerintem is olyan 9-es könyv, mert úgy valami hiányzott belőle. Igen, tehát voltak részek, amik nagyon-nagyon jók voltak részek, amik egy picit el voltak talán nyújtva. Mindenképpen ajánljuk elolvasásra, főleg azoknak, akik az Éhezők viadala könyvtrilógiát már olvasták, és szeretnének többet megtudni, mert azért elég vagány dolog így háttérinfókat megtudni, és akkor nekünk is volt egy pár olyan pillanatunk, hogy szóval akkor ez ezért volt. Úgyhogy sok érdekességet meg lehet belőle tudni. Velünk pedig találkozhatok legközelebb itt a Two Generations csatornáján, addig is ne felejtsetek el lájkolni és feliratkozni, és követni minket közösségi médiákon. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!